Sziasztok! Hát most következzenek a tojások, amiket már beharangoztam. Kétfélét fogunk készíteni, egy ilyen hátsó hurokba horgolt fajtát. Ebből csináltam olyat is, amiben ilyen hungarocell tojás van a belsejébe, hát ez nem összenyomható, és egy ugyanolyan pálcaszámmal készült tömőanyagos is van, úgyhogy láthatjátok, hogy nagyjából a formája hasonló a kettőnek. És készítettem egy jázminos tojáskát is, mert ugye ez mindig a nagy kedvencem, úgyhogy egy ilyet is fogunk csinálni. Ebbe most hungarocell tojás van, és a következő, amit most fogunk horgolni, abba pedig majd tömőanyagot teszek. Azért a jázminnál vigyázni kell, de nagyon nem villog ki a hungarocell tojás, úgyhogy talán a tömőanyag sem fog kibújni a tojásból, és hogyha belehúzzátok ezt a tömőanyagot egy kis harisnyába, akkor meg végképp nem tud kibújni, úgyhogy ez még egy jó módszer lehet erre. A fonal, amivel dolgozni fogok, az 3 mm-es lesz, a tű pedig viszonylag kicsi, 2,5-es tűt fogok használni, hogy viszonylag szoros legyen a horgolásom. Úgyhogy először a hátsó hurokba horgolt tojással kezdjük, vágjunk is bele. Amit még itt elmulasztottam a bevezetőben, nem mértem le, hogy mekkora ez a tojás. Hát ez 6 centi hosszú, és 4 centi széles. Én a Pepco-ba vettem, de ez nem a reklám helye. Csak azért elmondom nektek, ott volt csomagba, ugye ezeket elég sok helyen lehet kapni, hát ez 6 cm hosszú. A tojás, amikor elkészül, akkor 8 centi hosszú körülbelül, és egy olyan 5,5 széles lehet. A jázminos az nagyobb lesz jóval, az pedig 9-8,5 centi inkább csak, és a szélessége az hát olyan mondjuk 7 a legszélesebb részen. Jó, akkor most már mindent nem értem, úgyhogy akkor el is kezdem ezt a fajta hátsó hurokba horgolt tojást. Nagyon egyszerű maga a minta, és nagyon gyors is, úgyhogy nem igényel különösebb fejtörést. Itt ezeknél nem csináltam soremelést, nem gondolom, hogy nagyon szükséges hozzá. Ha szeretnétek, nyugodtan csináljatok. Először egy varázskörrel kezdek, és ebbe 6 darab rövid pálcát fogok horgolni, ahogyan szoktuk. 3, 4, 5, és a 6. Jó, ezután összehúzom ezt a varázskört, még később tudunk rajta húzni, és akkor elkezdem itt folyamatába horgolni. Én ezt a szálat szoktam jelölőnek használni ilyenkor, hogy mikor ér véget a sor, és ugye itt az első 2 pálca között kell folytatnom
Na de hátsó hurokba horgolunk, úgyhogy ezt a szálat nem fogom használni hozzá, csak a hátsót. És akkor itt most azt tapasztaltam, hogy akkor szorosabb a minta, hogyha ide a mögötte lévő hurokhoz is horgolunk, tehát így 2 hurokhoz, úgyhogy így fogom most csinálni. Most jön 6 darab szaporítás, mindenhova 2-t készítek. A harmadik szaporítás. És ide következik a 6. szaporítás. Úgyhogy kész is vagyunk a második sorral is. Most itt, ahogyan mindig szokott, kinyílik egy kicsikét a varázskör, de visszahúzom a jelölőt, és akkor utána igyekszem jól meghúzni, hogy ne nyíljon ki megint. Így. Jó, és akkor most már ide tudom tenni a jelölőt. Persze ezt csinálhatjátok rendes jelölővel is, nem muszáj ezzel a kezdőszállal, csak ez mindig kéznél van, úgyhogy én ezért szeretem ezt használni. És akkor most következik egy teljesen sima sor, nem fogok szaporítani, összesen 12 darab rövid pálcát készítek körbe, ugyanúgy, mint eddig ebbe a hátsó hurok mögötti hurokba is horgolok. Jó, készen vagyok a 12-vel. Ezután megint átteszem a jelölőt. És most fogunk szaporítani, de már nem 6-ot, hanem csak 3-at. 3 darab rövid pálca után jön majd egy szaporítás. Tehát egy kicsit kilazult a hurkom, úgyhogy visszaszorítom. 1, 2, 3, és jön a szaporítás. Aztán megint 1, 2, 3, aztán jön a szaporítás. Aztán 1, 2, 3, és az utolsóhoz megint egy szaporítás következik. Így most már 15 pálcánk van egy sorban. És
megint át kell tennem a jelölőt. Most már itt könnyű, mert csak kihúzom. És átteszem, és akkor innen csinálunk 2 sort, vagy meg is számolhatjuk, hogy összesen 30 rövid pálcát fogok készíteni, itt már nem szaporítok. Kiveszem a jelölőt megint, és a következő sorban 3 fogok fogyasztani. Na most itt még nem szükséges berakni a tojást, a hungarocell tojást, hogyha azzal dolgoztok, vagy a tömőanyagot sem, tehát itt még haladhatunk tovább. 3 sima pálca után jön egy fogyasztás. Most a fogyasztást nem úgy fogom csinálni, ahogy az amiguruminál szoktuk, mert akkor nagy lukak lesznek, és ott kivillog a tömőanyag, úgyhogy inkább a hagyományos fogyasztást fogom készíteni, és 1 hurok, aztán a következő helyre még 1 hurok, és a 3 egyszerre kapcsolom össze, és ezután megint 3 darab sima rövid pálca következik. Aztán megint jön ez a egyszerűbb féle fogyasztás. És akkor most megint 1, 2, 3, majd a végére még 1 fogyasztás kerül, és akkor most kell elkezdeni a tömést valamilyen módon. Én most ezzel a tojással fogom megmutatni nektek, de hoztam ide tömőanyagot is, ugye, amit az amigurumihoz szoktam használni, ezzel is ki lehet tömni. Ezután beleteszem ezt a hungarocell tojást, egy picit ki kell hozzá tágítanom. Nem baj, mert akkor legalább a következő sort könnyebb lesz elkészíteni. Beleteszem a tojást. Ha nem tojással készítitek, akkor a tömőanyagot viszonylag keményre kell tömni, hogy szép tojásformájú legyen. Jó, és ezután már csak fogyasztások fognak készülni. Itt is igyekszem a hátsó szálba is horgolni. Itt már nem tettem át a jelölőt, nem is kell, hiszen itt már csak fogyasztások vannak egészen a végéig. Picit itt nehezebb elkészíteni a fogyasztásokat így, hogy a hátsó szálba is horgoljak, mert a tojás útban van. Jó, itt egyébként ezt a jelölő szálat hát el lehet már vágni, vagy
Hogyha szeretnétek, be lehet húzni, de a túloldalára, ha akartok akasztót csinálni neki, ha esetleg tojásfára készítitek, akkor ezt a szálat akasztónak lehet használni. Jó, és akkor folytatom tovább, tehát már egy fogyasztást készítettem, aztán jön a következő. Így. Jó, és most már el fogom vágni. Azért hagyok rajta, hogy össze tudjam még húzni a közepét itt a szálaknak. És akkor itt is a belső szálat fogom használni, nem ezt a külsőt, hogy még ott is legyen egy kis pereme. És ahogyan húzkodom be, egészen össze záródik. Ezért itt egy picit látszik a tojás. Ugye a szaporításoknál nem tudjuk annyira szorosra csinálni. Hát, ha egy picit megnyomkodja az ember, akkor azért össze lehet nyomkodni úgy, hogy szebb legyen, és ne nagyon látszon. És akkor most már csak össze kell húznom, és bele bújtatnom valahova ezt a szálat, és akkor el lehet vágni. Így. Ezt is és azt is levágom, és akkor készen is vagyunk. Hát ilyen lett ez a fajta tojás. Szerintem nagyon kis mutatós a kosárkákba. Jól néz ki ez a 3 szín is így együtt. És akkor most csináljunk egy jázminosat is. Hát a jázmin mintánál ugyanúgy varázskörrel kezdek, aztán egy egyes jázmin következik, összekapcsolom, ezután kettesek jönnek, 3 darab kettes jázmint fogok készíteni, rácsavarom, aztán az egyesnek a tetejébe készítem az elsőt, és bele a varázskörbe a második szirmot. Ez is dupla jázmin, mint a szőnyegnél is, amit használtam, hogy kevésbé tudjon a tömőanyag kibújni. Jó, megvan az első, még 2 ugyanilyet csinálok. És az utolsó pálca pedig egy 3-as jázmin lesz, ez már össze kell húznunk a varázskört egy kicsit, de még azért hagyok annyi helyet, hogy oda bele tudjak horgolni. Az első szirom az ide
készül az előző ketteshez, aztán a második bele a varázskörbe, és a harmadik az első pálcához, az első egyes jázminnak a tetejéhez. Ide kell belehorgolni. Így. És akkor most ezt is összekapcsolom. Így. Jó, hát kész is van az első sorom. Ezt meg is húzom, hogy azért szorosabb legyen. Ez lesz majd a csúcsa a tojásnak. És akkor most készítek egy szaporítás nélküli sort. Először egy kettessel kezdtek, aztán jön 3 darab 3-as, és a végére egy 4-es jázmin. Először a 2-es. Aztán jön a 2 darab 3-as. Első 3-as. Egy kicsit szoroska lett nekem. Már nehéz lesz belehorgolni még egyszer. Ezért ezzel a 4,5-es tűvel elég jól bele lehet bújni a szűk helyekre is, azért szeretem a jázminhoz használni. És aztán összekapcsolom. És még egyszer egy 3-ast. Ez volt a második. És aztán jön az utolsó 3-as. Így. És ide a végére jön a 4-es jázmin, úgyhogy ez talán a legnehezebb elkészíteni ebbe a sorba. A harmadik szirom és a negyedik szirom. Így. Ez is kész. Jó, szuper. És most egy kicsit szaporítani fogunk. 2 helyre készítek szaporítást majd. Először egy 2-es jázminnal kezdünk ebbe a sorba is. Aztán utána rögtön jön egy szaporítás, ami ugye megint egy 2-es jázmin. Csak ide és ide horgolva. Ezután következik 2 darab 3-as.
első hármas, majd a második, ott egy kicsit jobban kitágul ez a közepe a jázminnak, mint szeretném, úgyhogy egy kicsit megszorítom. Hát jön a következő hármas, aztán megint szaporítani fogok. Így. Nagyon jó. Most jön egy kettes. Hoppá. És most megint következik egy hármas jázmin. Majd a végére egy négyes. Ide, ide, ide és ide. Így. Na most, hogyha a hungarocell tojást használnám, akkor azt ugye most itt bele tudnám tenni, és aztán már csak az összezárás van hátra, de most mondtam, hogy megpróbáljuk a tömős változatot is, aztán utána jön a összezárás, ahhoz jó sok fonal kell majd. Jó, hát kitömöm, amennyire tudom. Jócskán teszek bele. Így. Jó, és akkor most megcsináljuk az összezárást. Az egy 7 sziromból álló jázmin lesz, mert ugye most itt 7 helyünk van. És úgy fogom készíteni, hogy egy ilyen segédszálat fogok hozzá használni, hogy könnyebb legyen aztán majd összehúznom, mert egy horgolótűvel nem lehet megcsinálni, hiszen nem görbül a horgolótűnk, úgyhogy nem tudjuk körbe vezetni, de majd mindjárt mutatom, hogy miről is beszélek, tehát mindenhova készíteni kell egy szirmot. Ide jön egy, aztán még egy. Ugye maximum 3 helyre tudom elkészíteni, már utána már nagyon görbül, és oda már nem ér el a horgolótű, tehát még egy helyre elkészíteni, így megvan a 3. És akkor ide behúzok egy ilyen kis segédszálat, egy segédfonalat, ami addig megfogja nekem ezeket a hurkokat, ameddig aztán tovább horgolok. És akkor folytatom.
tovább, és ide is elkészítem ezeket a szirmokat. Most csak 2 csinálok. És aztán még maradt itt 3 hely, ahova hurkolnom kell. Első, nem is maradt 3, csak 2. 1, és még 1. Jó. És akkor most el fogom vágni a fonalat, hát nem tudom, mondjuk egy 30 centi. De valószínűleg nem kell annyi a biztonság kedvéért. 30 centi fonalat kb. Hagytam rajta. És akkor ezt áthúzom. Ezt külön szállal is csinálhatjátok, muszáj ezzel a szállal. Itt behúzom. Itt ugye nem engedem, hogy teljesen ez becsusszon. Következő az ide jön, de bedugom a horgolótűt oda, ahol a fonalszál van, a segédszálam, és akkor ki tudom húzni. Megnézem azért, hogy minden hurok rajta van-e, és behúzom azt a szálat, ami ugye a vége a fonalamnak. Jó, ezt is áthúzom, és aztán már csak ez van hátra. Ide is bebújok az összes hurokba. Nem nehéz, mert segít itt ez a szálacska. Picit hosszabbra hagyjátok a szálat, mint én, akkor még könnyebb is megoldani. Így, most körbeértem, és itt, amit ugye nem engedtem becsúszni ennek a szálnak a végét, oda fogom beakasztani ezt a vonal véget, és aztán most összehúzom. És akkor ennek is itt hasonló formát kell kiadnia, ugye egy jászminvirág. Most ez egy picit itt szétnyílik, de tovább vezetem a szálat, és akkor szépen össze fogja fogni. Így. Hát itt most még nem történt velem, elszakítottam a zsinórfonalat, valószínűleg ott meg volt egy kicsit gyengülve. Na mindegy, a maradékot akkor behúzom, és végül is kész is van ez a tojáska. Ide hoztam a már korábban elkészített tojásszedős kis virágos kosarakat, és beletettem a tojáskákat. Talán ennek a jászminosnak egy kicsit nagyobb kosárra van szüksége, de azért még így 2 bele lehet tenni. Úgyhogy ennyi volt ez a videó, és a jövő heti videó témája pedig az övtáska lesz. El fogjuk kezdeni az övtáskát horgolni, de most megragadnám az alkalmat, hogy kellemes húsvéti ünnepeket kívánjak nektek, sok-sok csoki nyuszival és sok locsolóval, legyen szép, vidám ünnepetek, és aztán jövő hét vége fele találkozunk, amikor is jön a következő videó. Várlak titeket akkor is. Sziasztok!